Sziasztok, András vagyok, és ez itt a Monkey Shoulder. A Monkey Shoulder whisky egy, ha minden igaz, akkor egy Speyside-i blended malt párlat. Három különböző, és itt jelzik is a három majommal, három különböző Speyside-i lepárlótól vásárolják ők meg a párlatokat, és utána hát saját maguk még egy plusz 3-6 hónapig tartó hordózást alkalmaznak, ugyanis hát a gyártó állítása szerint a párlatok minél jobban megismerjék egymást. Kis érdekesség, hogy maga a név, a Monkey Shoulder név honnan ered. Réges-régen, amikor is a viszkigyártás javában folyt, akkor tehát a malátázó termekben, amikor széterítették a malátát, akkor volt egy erre alkalmazott ember, aki egy ilyen hólapát-szerű lapáttal folyamatosan járta a széterített malátákat, és átforgatta őket azért, hogy ezek véletlenül se penészedjenek be, vagy rohadjanak össze, és hát a sokáig tartó munka, az így egy pici ilyen testi deformitást okozott nekik, és hát hasonló, mint a teniszkönyök, mondjuk olyan érzések volt, mint hogy egy majom ülne a vállukon. Hát véleményem szerint azért eléggé megmosolyogtató egy ilyen dologról elnevezni egy párlatot. Ez nagyjából olyan, mintha mondjuk egy ilyen futócipő márka kiadna egy cipőt, hogy gyerekmunka, de nem ítélkezem. Na de kóstoljuk meg! Az anyjába nyílik ez. Ja, köszi. Hát illatában malátás édesség, kellemes vanília és ilyen sós karamell illatokat érzek. Nagyjából ezzel le is írtam a skót viszkit 80%-át. Ami benne egy kicsit talán olyan feltűnő, az a tényleg a komplex és nem kiugró jegyekkel rendelkező összhang. Na hát, ha az íze is ilyen. Wow. Hát, hogyha túlendültünk az első alkoholos rugáson, az első korty hatásán, akkor utána brutálisan kellemesen elkezdenek jönni. Nagyon gyümölcsös nekem, van egy pici ilyen az a dió, amikor már nem annyira friss, de még nem egyáltalán nem romlott, hanem egy kicsit olyan száraz diós hatása. De abszolút, ami az illatában is megvan, ugyanúgy előjön a vanília, előjön ez a krémesség, nagyon kellemes karamell, egy pici ilyen tölgyes, de mégis kellemesen malátás viszki. Ugye a blended malt az annyiban különbözik a single malttól, hogy több helyről is származik, tehát többszörös single malt, most így csúnyán fogalmazva. Ez abszolút egy jó kis párlat, tökéletes koktélokba, mondjuk egy old fashion, akkor nagyon-nagyon kellemesen el tudom képzelni. De egyébként önmagában is egy pár csepp víz hozzáadásával, vagy maximum egy kocka hozzárakásával, egy picit visszaütve is, egy kortyolatos szállat.